Sziasztok! Mai videóban egy veterán autót fogok nektek bemutatni, ami itt van mögöttünk a garázsban, mindjárt kinyitjuk. Magyarországon kissé ritka, itt Angliában egy valamennyivel népszerű, de nincsen minden sarkon belőle. Ez az autó pedig egy Triumph TR6-os. Remélem tetszeni fog, ez a kis veterán autó bemutató, úgyhogy gyertek velem és nézzük meg. Nézzük meg akkor, mi van a garázsban. Mint láthatjátok, egy ilyen fóliasátorban van benne az autó, hogy védje a portól, rákcsálóktól, egyéb dolgoktól. Úgyhogy ez egy nagyon jó állapotú autó. Na, akkor nézzük és megálljunk ki vele. Szóval, mint mondtam nektek az előbb, ez egy Triumph TR6-os, amit a Triumph annak idején sportautónak szánt, sportautóként kezdett el gyártani. Egyébként 68-tól gyártották egészen 76 júliusáig. Ez idő alatt összesen kb. 92 000 gyártottak belőle, amiből meglepő módon itt az Egyesült Királyságban csupán közel 8400 darabot adtak el. Majdnem az összes többit az USA-ba exportálták. Amit tudni kell róla, a hagyományos felépítési móddal rendelkezik, hogy alvázon a kaszni, 4 független kerékfelfüggesztés, elől tárcsa, hátul dobfékekkel rendelkezik, hosszában beépített motor, hátsó kerékhajtás. Már itt tartunk a motorról annyit, hogy csak egyféle verzió volt elérhető belőle. Egyféle motorral állósították az egész gyártási folyamat alatt. Ez pedig egy 2,5 literes, soros 6 hengeres benzines, amihez hozzákapcsoltak egy 4 sebességes manuális váltót, de lehetett kérni hozzá extraként overdrive-ot is. Az overdrive és egy másik extra, a levehető keménytető, az egy nagyon népszerű extra volt, nagyon sokan rendelték ezzel az autót. Viszont másik 2 beixelhető extra, azt nagyon kevesen rendelték, ezért nagyon-nagyon ritka, szinte lehetetlen találni a piacon TR6-ost, amiben van hátsó keresztkitámasztó, borulásgátló vagy minek mondjuk, illetve sperdifi, mert ez is volt a rendelhető extrák között. A dizájnról annyit, hogy magáról az autóról, hogy a Triumphnak annak idején eléggé limitált volt a költségkerete, szóval korábbi, illetve egyéb modellekből rakták össze az alkatrészeket ez az autóhoz, de szerettek volna valami jót alkotni, jót csinálni, és ezért megkérték a Karman Design stúdiót, hogy tervezze meg nekik ezt a kasznit és a belső teret, hogy valami ütős formaterve legyen, ami szerintem sikerült is nekik. Az évek során különféle színkombinációk voltak elérhetőek a fényezést, illetve a belső teret illetően. Például a királykék fényezés csak 71-ig volt elérhető,
vagy egy úgynevezett inkasárga fényezés, az például csak a 76-os modellhez lehetett rendelni, abból is csak a TR6S-hez. Az évek során, amíg a gyártást tartott, nagyon sok apró, kisebb, nagyobb módosítást hajtottak végre az autón, illetve próbáltak javítani rajta dolgokat. Szóval ezért is van az, hogyha megnézzünk a piacon alaposan 2 TR6-os Triumphot, akkor nagyon kevés lesz az, ami minden apróságban egyezik, mert mindig volt majd kisebb-nagyobb változtatás. Eljut eszembe, hogy a DVL 2020-as adatai alapján, egyébként a DVL az a itteni járműügyi közlekedésügyi hivatalnak a neve, DVL. Erről majd egyébként csinálok egy külön videót is, hogy ez hogy működik itt Angliában. Szóval az ő 2020-as adatai alapján durván 4000 ilyen TR6-os van az utakon, és további 1300, ami úgymond ideiglenesen le van véve az útról, szóval lehet, hogy felújítás alatt van, vagy ilyesmi. Ez 2020-ban volt. Egyébként a kora 2000-es években sokkal kevesebb TR6-os volt itt az Egyesült Királyságban. A 2000-es évek közepétől, mondhatni inkább a vége felé, akkortól indult be egy ilyen vásárlási hullám, egy retro hullám, hogy az emberek elkezdtek vágyni erre, és mivel a gyártásnak mondhatni, hogy 90%-a az USA-ba ment, ezért onnan kezdték keresni a jó állapotokat, és felvásárolni, és ide visszahozni az Egyesült Királyságba. Úgyhogy azóta ez a szám folyamatosan növekszik. De most ide invitálom az autónak a tulajdonosát, mert ő szerintem sokkal többet tud mesélni erről a konkrét autóról. Egyébként ez az autó egy 73-as autó. Úgyhogy jöjjön ő, és beszélgessünk vele akkor egy kicsit erről az autóról. Szóval, mint mondtam nektek, itt van az autó tulajdonosa velünk, kedves barátom, Joe. Hi Joseph. Yeah. Hi Joe, how are you today? I'm very well, thank you. So this is my TR6. I've owned her since June 2004, so I've had her for 21 years now, and she's a very reliable car to drive. Hard work. No powered assisted steering, there's a servo on the brakes but the clutch is very heavy, but it's an involving drive. It's not like driving a modern car where everything is automatic. So it's basically just like you're part of the car and you're actually feeling the drive, I mean every movement on the car, and it's just I know it's nowadays not really say that, but it's just a proper man's car. Well, possibly. I haven't won my chess medallion today, but yes, it can be quite hard work on a long journey, but very good fun nevertheless. My wife and I love her to bits. Yeah, so she was an original UK car, registered on the 1st of August in 73. I have a heritage certificate that confirms that she was originally white in colour, and was subjected to a rebuild in the early 1990s, and at that stage the colour was changed from white to red. The other big modification on this particular car, and it was there when I bought her, was the fact this is a CR model. CR model followed the CP model, CP being a 150 horsepower, and this CR series was derated to make it more manageable to 125 horsepower. However, this car back in 1989 had its engine replaced by from a 125 horsepower to the 150 horsepower engine. It also has gas float heads and a sports exhaust. So instead of 150, I think she's near a 170 horsepower. Mm-hmm. And certainly. So basically, it's more reliable now. Or it's just additional power? I think she benefits from the additional power. Certainly, she's very torquey. Sometimes she forgets driving along, and perhaps you should drop a gear. But she's quite happy to pull away at low revs. And yeah, she's very pleased with her. Very pleased with her. I'll be sad to see her go. Do I say that? Yeah. Like what you said, it was originally white. Yeah.
For me personally, I just can imagine this car in white, possibly nice as well, but I think for something like this, a little sports car, comfortable, it's more, just looks better with a red. Yes, yeah. I think This is my opinion. Yeah, well, I think I agree with you, but yeah, because the traditional. If I was a little boy at school, and I drew a sports car, it would probably be Red. in red. This is signal red. There were various colours during its production, and its production being in the 1970s. Some of the colours are really quite horrific by today's standards, with rather ghastly sort of mustard yellows and I think the browns. mustard yellow was the Inca yellow, which was only in Right, 76. I Right, think. right, but I'm not sure I'm right, but I think this is what you mean, that color. Yes, and I'm sure they were fashionable at the time, but they're not to my taste. Shall I lift the bonnet, and would you like to? Yeah, if you don't mind, please. See under the bonnet. So shall I start? I'll start her up. Thank you. Okay. I'll have to open her from that side. So this is the 150 horsepower straight six, 2.5 litres. The reason why, for the time, it's quite a powerful unit is because it has this mechanical fuel injection, which was quite advanced at its time. It's an interesting setup. I think the cars for the US, they all had carburetors on them, but the ones for the UK are known as PI models because they had petrol injection. In the US, there is just a carburetor. That is probably the case, but I'm no expert on these things. No, neither me. So just press. Nem teleszkóp vagy rugómi tartja, hanem ez a kis szerkezet. Ez úgy felnyitjuk, akkor megtartja, beakad, és kicsit feljebb emeljük, visszamegy, és akkor úgy tartja a tetőt. Egyszerű, de jól megoldás. There's a full-size wheel, spare wheel under there. So, teljes értékű. Made for a sports car, I think the boot isn't tiny. No, it's very practical. Very practical. And there's luggage space behind the seats as well. Ah, okay. And the fuel tank is just here? Yeah. The fuel pump is just behind there. Ah, okay, so need be careful there. A bit of work, I think. Yeah. Can I shut? Yeah. Do you want the roof down? Can do. Mint láthatjátok, a tankbetöltő nyílás, az itt van, az üzemanyag tank tetején, ez itt van a ülés és a csomagtér között. Szóval, ha betöltjük, akkor kicsit óvatosan kell, hogy ne sértsük meg a karosszériát a betöltőcsővel. So how we open the roof? So it's a very simple mechanism. There are two levers at the front here which come out. There is the window. We unzip the window, we undo the poppers, and the whole thing just tips back. So it's all very straightforward and very simple to operate. I shall demonstrate now. Thank you. Let's see. So just pop off this one, so not yet. Yeah, you can undo those. Yeah. Okay, it's all three off. This window like that. Like that. Let's come out like that. That's it. Then I'm lift it back. There's a bit of Velcro just on that side of the frame. Yeah. That can undo all of it. Yeah, like that. Bring that down like that. Bring this out as far as it will go. That way. Okay, and then we fold these bits in. Try not to actually crease the clear plastic. Maybe a bit more. And then we just fold that into this luggage compartment. Okay. So this is the luggage space in here. Can fit a couple of sports back here. This cover goes over the top. So there's various poppers around the outside.
Different compared to MX-5. You have to unzip the rear window. Unzip the rear window to basically to and then need protect the folding the roof, and you have to use the cover for. Yes, to Because make without that just will be floating. floating, and it just neatens it all up. Az autó most egy másik arcát mutatja nekünk, így hogy tető le van nyitva, nézzük is meg. Most már jobban lehet látni a formát, hogy igazából egy sportautós forma, egy tető le van nyitva, jobban kiadja. És ha már itt vagyunk, akkor nézzük is meg a belsejét. Mint látható, bőrülések vannak benne. Bőrrel vart kormány. Fa, műszerfa, diófa. Amper. Ott van a voltmérő. Olajnyomás. Üzemanyag. Hőmérséklet. Nagy fordulatszámmérő. És kilométeróra. Itt van az overdrive-nak a kapcsolója, szivató, ventilátor, korabeli rádió, természetesen sebességváltó, kézifék. Nagyon jó hangulatos belső van az autónak, nekem tetszik legalábbis. Szóval szerintem menjünk is vele egy kört, nézzük meg milyen az úton, hogy viselkedik, milyen élmény egy ilyen régi sportkabrióval menni. Úgyhogy induljunk is akkor el. Esetleg valaki nem tudná, mi ez az overdrive, akkor most megkérdezem Jo barátomat, hogy mondja el nekünk, hogy mit is csinál az overdrive tulajdonképpen, hogy mire jó. So Jo, what's actually the overdrive? Why we need to use the overdrive? Why it's good? Okay, well, overdrive used to be quite popular on British cars, certainly, and probably European makes as well. But basically, it's by having an overdrive, it's like having a second gearbox attached to the actual gearbox. So it lengthens the ratio, so it drops the revs. Is that right? Yes. Or is it shorten the revs? Anyway, you have to understand that a bit. Yeah. So currently we are going along in third without the overdrive, and then when I go around this bend, I'll click it into overdrive, and it'll automatically go into a higher gear. So it's actually without the overdrive, it's just like a 3 or 4 gear. But if you click on the overdrive, it feel like you give additional. It gives you an additional gear. gears. Yeah, and it works electronically on the mechanical overdrive unit. So all done through this lever here, which looks like an indicator sort of. Mm-hmm. So I've just come out of overdrive, put my foot down, select overdrive, and then pops in. I heard it's switching gear. Yeah. So it's a slight delay, but that is the way it operates. There's maybe, I'm not right, but can say it's a kind of semi-automatic. Semi-automatic, yeah. And overdrive is available on third as well as fourth gear. Okay, thank you. On the earlier models, on the CB model, they actually had overdrive on second gear as well, which would be very useful for town driving. But this doesn't.
csinálunk akkor egy gyorsulást, nézzük milyen. So have a look, speed up. Okay, so when these cars were new, they were quite quick in the late 60s and had a 0 to 60 time in about just over 8 seconds with a top speed of about 120. Certainly, But 8 seconds isn't bad for nowadays as well. certainly because you're quite low, it feels quicker than in a modern car because you're more open to the elements, you're more involved with the drive, so it feels a lot quicker probably from this position than it would from the wheel of a more modern vehicle. Az autót, egészen különleges élmény. Nagyon jó elmenni, jó, elkapja a sebességet, jó, gyorsul. Nincs szégyenkeznie valója a mai forgalomban sem. Jók a kanyarokban is egyébként, jó viselkedik. Kényelmes az ülés, jó, mint mondtam korábban egy kicsit keskeny, de régi autóról beszélünk, úgyhogy odát ne várjunk, és ez vele jár, benne vagy az autóban, benne vagy az élményben. Egyébként a kormányon és a féken nincsen semmilyen szervarázssegítés, szóval határozottan kell kezelni minden kezelőszervet, csak helyezkedés is a kormány, de persze menet közben ezzel nincsen semmi gond. Szóval élvezzük tovább ezt az utazást, én még élvezem egy kicsit ezt az autót még. Általában az autókban a sebességmérő az felfelé csal, szóval ha mész mondjuk 40 mérföld/órával, akkor lehet, hogy az csak 35 vagy 37 mérföld/óra. Ebben az autóban viszont valamiért, ha mész mondjuk 40 mérföld/órával, akkor az valójában lehet, hogy van 45 mérföld is. Szóval itt valamiért úgy csinálták meg, hogy ez lefelé csal. Ez volt a kis veterán Triumph TR6-os tesztünk, bemutató. Remélem tetszett, amit mutattam nektek, és köszönjük Joe barátomnak is a együttműködést. Thanks, Joe. Okay, Thank you very well, it's much. been a pleasure. Absolute pleasure to show you. Thank you very much. Szóval köszönöm, megnéztétek, kérlek iratkozz fel a csatornámra, még nem tetted, és hozd meg ismerőseiddel, mert hozok még sok érdekességet nektek. Sziasztok!